kedves nézőink, a Hashtag Bocskor egy újabb kiadása ma este Ábel Anitával, Valkó Esztivel, Lakatos Márkkal és Hajdú Steve-vel. Eszti már nagyon komolyan benne van az állapotban, ha ezt lehet így mondani, az állapotos, ha lehet így mondani, benne van az állapotban, már nem? Ez egy ügy. Ez egy ügy. Ez most már egy közügy. Ez már egy ügy. Ez egy ügy. Tehát legközelebb már lapos hassal jössz, és... Nem. Nem? Hát soha nem jött azzal még el. Ott a pont. Sose eltettem. Úgy látom, hogy az Ábel Anitának ez a testsúly, ez egy nagy fixáció, mert az előbb az én hasamat is megfogta. Nem? Amikor a Valkó ezt itt ékelték. A te hasad és az övé hasonló állapotban. Jó, de rossz volt a pulcsi. Nézd már, de nem értesz hozzá ehhez a sztájlizkodáshoz. Az Anitának úgy látom, hogy ez be van valahol a csatban. Ne akar megfejteni, mert rosszul jársz. Nem, Anitát nem szabad megfejteni, az nekem is megtiltotta. Nem ezt mondtam, de fordítsd le így magadba, de ez mindegy. Na, ez egy kicsit rólam, szóval, hogy... Mikor szülsz? Hát majd ilyen. Nem holnap. És elvileg jövök még egyszer hozzád. De az majd a maitól függ. Igen. A produkció. Végig tudod elülni. Nem, hogy megszül-e most? Hogyha itt megszülsz most, élő adásban. Ha jön egy olyan kérdés. Hát igen. Wow, tudok olyat kérdezni szerinted? Lehet, amikor... hogy elindul. Olyan helyes volt az Eszti ugye Hollandiában él a férjével, és éppen így ebben a körben, még mielőtt elindult volna ez a főcím, megkérdezte, hogy és a gyerekek, most Magyarországon ki a legnagyobb sztár? Hát de utána az is volt, hogy utána azt mondtam, mert nézem az Anita műsorát is, meg a tiédet is, magyarul ezek szerint semmiképpen nem ők. Nem így van. Hallottam egy új nevet, amit nem tudok meg, nem tudom. De állítólag sztár, valami műsort mit megnyert. Mit tud ő? Nem tudom, hát ez az, ezért kérdezem. Szerintem ezt majd Amsterdamban, menj utána. Nem tudom, Amsterdamban. Nem, azért próbáljuk megtalálni ezt. Maastrichtban. Ja, ne haragudj. Ő egy nő. Egy nő, igen. Műsorvezető nő, vagy énekes nő, vagy sportoló nő. Nem tudom. Mit nyert meg? Egy játékot. Egy játékot? És állítólag sztár lett belőle. Van olyan? Mert rajtunk Magyarországon. Magyarországon, hogy valaki megnyer egy játékot, abból sztár lesz, hát ha csak nem egy valóságsót nyert. Igen, meg. De melyikkel? Akkor ideig óráig. Való világ? Erre gondolsz? A Zsú. Jaj, hát itt volt a nyelvemen. Kicsoda? Van vezeték neve, vagy csak kereszt neve? VV. Vagy VV. Nem, a VV. Tudom. Te melyik valóságsóban szerepeltél a férjeddel? Most mire gondolsz? Hát amire szerepeltél a férjed, amikor ez sok... Ja, nyerőpáros. Nyerő, tehát az NP-Eszti? Hogyne. Nyépé. Vagy nyépé. Nyugdíjpénztár. Amikor utoljára itthon voltál, ki volt a legnagyobb sztár? Hát te. Jaj. Ki más? Mi 68 óta nem érsz itthon. Nem tudom. Szellemes vagy egyébként. Tudom. Igen. Jó. Gondoltam, hogy talán benyögöd Majka nevét, mert Majkával kapcsolatban van egy hírünk. Hát ők például nem nyert meg semmit. Ez a hírünk. Ez a hírünk. De ő is valósághős volt. Egyébként igen, így van. És ő nagyon-nagyon szépen használta ezt a karrierét illetően. Nagyon nagy sztár lett. Szóval a lényeg az, hogy napok óta megy egy ilyen adok-kapok itt a Fonogram gála kapcsán. Majkáékat több kategóriában is jelölték, viszont semmiféle díjat nem kapott, és Majka a Facebook oldalán kifakadt. Idézném, miért is gondoltam, hogy nyerhetünk a Fonogram gálán az 5 főből álló zsűriben, aki az év hip-hop hangfelvételéről döntöttek, az egyik Petőfi rádiós szerkesztő, a másik egy olyan szájtvezető, ahol nagyítóval kell keresni a hip-hopról szóló interjúkat, vagy ehhez kapcsolódó szakértelmet, a harmadik egy thrash metal zenekar basszusgitárosa, semmi esélyünk sem volt. Egy olyan országban élek, ahol a teljesítmény totális ignorálása alap, ha nincs mellé megfelelő szimpátia, bratizás vagy oltári nagysemmalás. És... Tök igaza van. Igen? Persze. Én egyetértek. De várjál, azért ez egy szakmai díj. Tehát a Peti, a Majka, az egy villanyszerelő. Ugye? Igen. Tehát az a szakmája neki. Elsősorban. Értem. Tehát amper vagy valami volt, ilyeneket kellene nyerni. De hát másodállásban meg sztár. Másodállásban sztár és zenész. Így. Na jó, Magyarországon nagyon sok szerelő nem a szakmájában dolgozik. Jó, lesz. Te is műsorban. Figyeljetek, de nem ez a gondom ezzel, hanem pont az a gondom ezzel, hogy ő nem szocializálódott abba,
hogy fiatalon elviselje azt, hogy mások kapnak díjat, nem pedig ő. Tehát amikor fiatal korunkban más lett az évszínésze, vagy más kapott Jászai díjat, vagy Kossuth díjat, akkor mi megtanultuk azt, hogy majd ránk kerül a sor, egy, vagy nem érdemeljük meg, de nem mondjuk el igazából. Hát az a baj, hogy nem kapott semmit. De az a baj, hogy nem kapott semmit. Na most egyébként erre reagált a MAHASZ elnöke, Szűcs László, azt mondja, hallottam Majka nyafogásáról, de nem foglalkozunk vele. Egy zsűritag azt mondja, hogy Majka saját önigazolásból a rap-hip-hop kategóriában jelöltette magát, holott ő popzene. Igen, egyébként ebbe igaza. Ez már nagyon bonyolult. Na jó, nem akarom túl bonyolítani a dolgot. Mi van már? Lélegezzél mélyekkel. A lényeg az, hogy Majka aztán megjegyezte, hogy 2003-ban ők nyertek egy közönségdíjat, de akkor sem a szakmadíjazta, hogy a Petőfin nem játsszák a dalait, ez neki állandó problémája, pedig a YouTube-on 10 milliós nagyságrendű kattintás számot hoz egy-egy klipjük. De akkor miért nem annak örül? Bezsebel belőle egy csomó pénzt, van egy csomó sikerrendes, hogyha valaki, akkor ő aztán tényleg egy valóságshow nyerésből második lett főleg. Főleg, és lett belőle egy abszolút foglalkoztatott műsorvezető, egy tévészemélyiség, zenész, akinek óriási... Nem írhatná le a véleményét, az a véleményét. Én azt tényleg nem értem, hogy miért nyafog. Szerintem... Hát ez nem nyafogás, de neki volt egy vélemény, úgy ítélte meg, hogy ez nem egy igazságos leosztás. De bocsánat, egyébként meg az egy elegáns dolog, hogy díjakat reklamálunk magunknak. Ezt akarok kérdezni, van a joga egy előadónak számon kérni azt, hogy ő kap-e egy díjat, egy elismerést, vagy sem? Kicsit belemartam a Majkából. Évről évre várom a díjakat. Hogy van a Kossuth díja. De neki könnyű, mert neki van díja, érted? Milyen könnyű díja? Aztán, hát nekem van valami. Vízdíja. De nem csak az van. De a Majkával kapcsolatban még azt hagyd mondjam el, hogy ugye akkora a PC és a politikailag korrekt megnyilvánulás mindenhol, hogy nekem nagyon tetszik a Majkának ez a fajta nyers és őszinte kinyilvánulása. Ugyanis a PC miatt azt kell mondani, hogy itt van egy jó style, de hogyha egy kicsit gyengébb képességű stylist odajön, és a Bocsira még erre rátesz egy nyakkendőt, akkor nem mondhatjuk azt, hogy szóljál már, hiszen te egy tehetséges stylist vagy, hogy a hülye ne tegyen rá egy nyakkendőt, hanem korrektnek kell lenni, nem, neki is adjuk meg a lehetőséget, hogy dolgozzon. Csak ezáltal elmegy azoknak a tehetséges embereknek a kedve, és ide számolom én a Majkát is például, meg azokat, akiknek mondjuk nincsen díjuk. Mondjuk rámutattál, és hirtelen azt hittem. Tehetséges emberek. Te is az vagy. Hogy ide számolhatjuk őket, hogy jogosan, tehát jogosan azt mondhatja, hogy gyerekek, a verejtékemet folyasztom a seggem partján keresztül egy-egy ilyen hip-hop album létrehozása, az adjatok már valamit. De ő nem ezt mondja, hogy a verejtéke meg minden benne van, hanem azt mondja, hogy 10 milliós kattintást, az érdeklődés baromi nagy, a közönség szeret, az emberek imádnak, az akkor hogy nem kapod. Őze Lajos, aki szerintem a korosztályunk legnagyobb színésze volt, csak poszthumusz Kossuth díjat kaphatott. Ennyi. Ő mondta azt, hogy a díjak olyanok, mint most a bomba, fölülről jön, és mindig valami ártatlan talál el. Igen. Jó. Ez nagyon jó. Egyébként teljesen egyetértek vele. Igen. Rengeteg díjat megérdemeltem volna már, igazán. Na, akkor beszéljünk ezzel. Milyen kategóriában? Mindegyik kategóriában, ez hogy milyen, minden kategóriában. Mindenében csak vártam, csak én nem voltam olyan bátor, nem a mint a Majka. Szóval, hogy én, tehát nem a díjakért, az jó, persze, ha egy pályán kapsz díjat, de nem ezért csináljuk, amit csinálunk. Pontosan, most is kaptál egy díjat. De ettől mindig, milyen díjat? Milyen díjat? A televíziós díjból. Milyen díjat? Én biztos nem, engem soha nem jelölnek se. Hova. Ti úgy érzitek előadóként, hogy nektek járna már valami? Most tök őszintén kérdezem. Én már háromszor megnyertem az év stylistja díjat, úgyhogy én nagyon-nagyon elégedett vagyok. Persze. De hogyha nem nyertem volna meg, akkor sem reklamáltam, hogy tessék már nekem odaadni. Tehát, hogy én ezért tartom ezt egy teljesen faramúci dolognak. Anita, járna már végre valami? Hát... A szája. Az járna lenne, de az nem a díj. Szerintem neki elég lenne a 10 milliós kattintás is. Van olyan is, de nem, én nem gondolkozom ebben. Nem. Nem szabad, ez az. Én azt gondolom, hogy 4 éves korom óta bementem a televízióba, és azóta itt ülök, 40 éve. Nem, és ennél nagyobb elismerés.
Igen, de mégis így van vele az ember, hogy basszus azért már, tehát amikor látod, hogy ki nyer meg abban a kategóriában, amire te jó vagy. Vannak olyan események, amin nem értem azokat, akik jelölik, mert mondjuk minden évben ugyanazok a nevek, és nem feltétlenül magamra értem, csak azt mondom, hogy széles ez a paletta, hogy mindig ugyanazok a nevek jöjjenek el. Ezt, de nem azért, mert miért nem én vagyok ott, hanem még föl tudok sorolni öt másik olyan gyerekek, kollégát, aki ott lehetne. De bocsánat, hogyha azzal, hogy azt látod, hogy a fonogram díjat mindig kutyaütőknek adják oda, és kutyaütő a zsűr, és akkor miért akarsz egy olyat megnyerni? Jogos. Egyébként ez a fonogram díj, ez jár bármilyen pénzzel, vagy bármivel? Semmi az égvilágon. Ez a legfontosabb, mert az is Őze Lajos mondás, hogy és mondja a kisfiam, ez a díj pénzzel is jár, vagy csak a szégyennel? Jó, a Peti szereti így kinyilvánítani a véleményét, többen ez viharra, biliben, tehát hogy ennyi. Én sem, nekünk milyen, egyébként kik győztek az ő kategóriájában. Valami kurbli, vagy nem tudom. Igen. Nem tudom a nevét. Miket tudsz te onnan messziről? Utána olvastam. Igen, csak nem tud ki a sztár Magyarországon, érdekes. Na, például Majka egy sztár, nézd. Na, ő igen. Hát számomra. Ő egy sztár, de tényleg, aki megnyerte, én őt nem ismerem személyesen, meg sehogy se. De biztos, hogy nagyon tehetséges. Itt volt, Anita, itt volt ez a televíziós újságírók díja idén. Ugye egy női műsorvezetőként jelölték Lilut, Liptai Klaudiát és Ördög Nórát, most azt hiszem Klaudia nyert. Meglepő fordulat. Hogy lehet az, hogy téged nem jelöltek? Nem szokták. És miért nem írtál róla egy cím? Föl sem merül, hogy jelöljék. Tehát az úgy van, hogy szerintem a név itt van Ábel Anita, lesöpri. Hát az van, hogy ahol gravírozzák ezeket a díjakat, ott már 20 évre előre benne van ez a három név. Na jó, de te 40 éve vagy itt. De akkor még nem volt ez. És akkor azt mondják, hogy ki idén, jó, öt, megvan, itt van. És ez hát most már össze egy életműdíjat kaphatnál. Hát ne temess még. Aki kivárta. És azt nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy a nő komment újra képernyőre kerül. Igen. Így van. Majd hát ezt majd kívánják. Majd elmondom minden. Igen, Gábor, a nő komment második évad újra indult. Igen, Márk, a nő komment. Te is indul a nő komment? Igen. De ami érdekes, hogy ugyanebben a versenyben, ha lehet ezt így nevezni, a televíziós újságírók díja versenyén, talk show kategóriában sem volt jelölve. Ott ugye de? DTK Elvis, vagy jelölve volt? És te? Nem, én sem voltam jelölve. DTK Elviszlet magammal, a propaganda és a tesztbeszéd volt jelölve, és a DTK. Hát nézd, lehet erről vitatkozni, hogy például a propaganda ez ebbe tartozik-e, mert szerintem nem. Egy picit sem. Én nem akarok senkit bírálni, nyilván ott nagyon sok hozzáértő ember van, én csak azt tudom... Szólja, Majkának az megírja. Várjál, hogy mi megdupláztuk a nézettséget, a nézők szeretik, nagyon sokat néznek minket a tévébe, úgyhogy én innentől kezdve nem aggódom. Te is a nőkor meg mikor indul? Képzeld el, hogy május 26-án lesz az hány első, de ismétlik, hol a kamerám, ismétlik ugye a régi nem a bocsi részeket alatt is. Nem, úgy a bocsi jó, alatt még nincs senki. Ti voltatok már ilyen diátadón, akár jövőként, akár közönségként, díszletként? Én díjat is adtam egy sokkal. Díjat is adtál át. Azért kérdezem, mert ugye, hogyha most az Oscar gálákat veszük alapul, vagy a Grammy-t, vagy a Golden Globe-ot, hogy ott ugye minden jelölt elmegy. Viseli az arcát ott a közönségben, akkor is, ha nem ő nyer. Meg ugye, a drága ruhákkal. Három, vagy négy, vagy öt képre van osztva. Te elmennél-e Magyarországon egy díjátadóra, ha tudod, hogy nem te nyersz? Hát miért nem? Figyelj, az Oscarra azért mennek el, mert hihetetlen, hogy föl van készülve mindenki. Nekem barátom mondta, egy hölgy, aki kint volt Oscar-díjátadón Amerikába, hogy kelet-európaiként tudták a nevét. Tehát kiabáltak a fotósok neki, de nem ketten, hanem mondjuk 18-an, hogy jaj, most jön az Erika. Erika, hát mert van egy lista, Erika, van egy lista, de hogy megszólít, hogy föl vannak készülve. Nem az, hogy jössz, lefotóznak együtt, és akkor oda van írva, hogy Lakatos Márk erdélyi rokonával. Igen. És ott vagyunk ketten. Érted? És az Erika mondta... Mostanában így hívom.
hallod őket. Ezzel az Oscar díját adom volt az Erika, Marozsán Erika mesélt, hogy ugye be kellett szállni a limuzinba, az körbe megy, kiszállsz, megy a másik szereplőért. Tehát tényleg, ott is van három, ez itt is így van például a Fashion Week-en. Jó, tehát akkor hasonló. Na mennek körbe-körbe, és az Erika mesélő, hogy kinyitják az ajtót, kilép, és óriási őrjöngés. Ja, na végre, otthon a kutya se ismer, ez még fiatal színész korában volt, semmi. Itt viszont megfordul, hú, a tömeg őrjön, kicsit jobbra néz, és meglátja, hogy a másik limuzinból a Sting szállt ki. A farvízének kicsit. Mondjuk, engem nem érdekelne már semmi, Meg hát az, persze, hogy elmegy mindenki az Oscarra, tehát ott még az is benne van, hogyha jelölnek, az egy nagyon fontos dolog, hogy ott jelölve nem vagy. Csak Oscar, ez egy ünnep. Persze. Azért én tényleg senkit nem akarok. Milyen jó kaja van utána? Még sosem hívtak oda se. Megadáljuk a fonográf, vagy milyen díjez. Fonográf. Már azzal, hogy nem tudod a nevét degradálni, de mindegy. De hogy igazából nem, de hát azért ne hasonlítsuk meg ezt egy Oscarral. Csak ha megnézzük, és akár stylist szemmel, tehát megnézzük ezeket a magyar díjátadókat, hogy hogyan mennek el a celebritások erre. Mert szerintem az, szóval hagyd némi kívánni malót maga után. Tehát, hogy egyáltalán nincs meg az egésznek a kultúrája, nincs meg az, hogy egymásnak örüljünk, hogy ő kap. Miért ne örülnék annak, hogy a Liptai Klaudia műsorvezető díjat kapott? Én örülök, mert a barátnőm, és nem csak azért, jó neki, jaj, de jó. Miért ne örüljünk a másiknak? Tehát, hogy ebben nincs semmi, csak nincs meg ez. Igen, a kultúra. Igen, csak miután nincs az a körítés, amit ezt így mondom, tehát, hogy odavisznek, luxusszállodában laktatnak, megértel a limuzin, adnak, stb. Tehát tényleg úgy kezelik őket, tenyerükön hordozzák ezeket a sztárokat, azokat is, akik csak jelöltek és nem jelnek semmit. Nálunk nincs, neked oda kell menned taxival, az a ruha van, amit éppen leakasztasz a szekrényedből. Nem, tényleg így van, és aztán más viszi el, egyébként úgy gondolod, hogy te érdemelnéd meg. Na jó, szóval de azért hát teljesen más történet. Hát azért a fonogram meg... viszont tényleg nem egy Oscar átadó, tehát azért van, nem ettől függ. A legrangosabb zenei díj, mint Amerikában a Grammy. Én most itt emlékszem, hogy Leonardo DiCaprio minden évben ott ült. Nagyon sokszor ott volt abban az osztott képben, 4 kép, 5 kép. Most arra volnék kíváncsi, hogy ti milyen arcot vágnátok, ha más nyeri. Tehát, hogyha ott ülnél jelöltként, Steve, és mondjuk évszínészete... Jó, akkor játsszuk el. De ők azt tudják, hogy jelölve vannak, de őket nem értesítik úgy, mint itthon, hogy te fogod nyerni. Igen, de most tudják. Steve, fölvettem. Jó, akkor én most mondom, akkor a jelöltek, mit tudom én, férfi... A legjobb női alakításért. Férfi színész kategóriában jelöltek. Már nyúlok a beszédemért. Jelöltek Pintér Tibor, Hajdú Steve és Huiber Ferenc. És aki a díjat nyeri, Huiber Ferenc! Bravo, bravo. A gyerekek az... De várjatok, az megtörtént, figyeljetek, az tényleg megtörtént a Győri Színház igazgatója a Forgács Péterrel, hogy van egy zseniális dokumentumfilm rendező Forgács Péter, és a színész kollégánknak kiküldtek egy érdemes művészi levelet. Nem, már egyel több volt. Hát a Péter érdemes volt? Érdemes művészi. Hiszen a dokumentumfilmes nem kaphat Jászai díjat. Nem a dokumentumfilmes volt, a rendező Nem. Kis vitába keveredtek. Hát nekem a Forgács Peti mesélte. Nekem is, és az ott, hogy a rendező Forgács Peti. Hát a filmrendező, a dokumentumfilmrendező. Jó, mindegy, igen. Anita, nem ez a lényeg. De a lényeg az, hogy a Forgács Peti... Kezd a sztorit újra, mert hogy meg tudják vágni. Hát ez volt az érdekes. A színházigazgató Forgács Péter érdemes művészi kitüntetésről kapott értesítést. De Anita, biztos, hogy az van? Ő fog kapni, de édes vagy, hogy ő fog kapni, és elment erre a ceremóniára, és akkor sorolják, hogy és akkor a következő díjat kapja Forgács Péter, zseniális rendezéseivel, amiket elért, ugye ő rendez is, nagyon jó, főleg dokumentumfilmekért, erre fölállt egy kicsit, kapja Forgács Péter, és fölállt a rendező, a filmrendező, az oda ment érte, a színész Forgács Peti meg, akkor szervusztok. Úgyhogy nagyon-nagyon édes volt. Igen. Anita, akarsz lenni egy ilyen hármas osztásban? Mi? Hát tudod, amikor jelölve vagy. De az ötös. Jelölve van, és színésznőjére, Ábel Anita, vagy nem, műsorvezetőjére. Jó. Ábel Anita. Miért színésznő, miért nem lehet? Hát döntse, minden Anita, Ördög Nóra és Nádai Anikó. És a díjat nyerte Ördög Nóra! Várjad, még egyszer mondani, én leszek a belső hangja, jó? És a díjat nyerte Ördög Nóra! Hogy rohadna már, megint ő!
Hát nem igaz, hogy két gyereket szült, gyönyörű, csinos, vékony, és még ezt a díjat is él, és még el se vált. Az Operaház több művésze afroamerikainak vallotta magát azért, hogy előadhassa a Gershwin, Porgy és Best című művét. Ez egy hír erről a hétről. A társulat gyakorlatilag minden tagja afroamerikainak vallotta magát. Hogy miért van ez így, illetve hogy ebből le tudunk-e vonni magunkra vonatkoztatva néhány következtetést. Ezzel folytatjuk majd egy pár perc múlva a reklám után. Áder Anitával, Vakó Esztivel, Lakatos Márkkal és Hajdú Steve-vel. És szerintem ez egy óriási történet, egy óriási hír. Az Operaház több művésze afroamerikainak vallotta magát. Hogy miért? Azért, hogy Gershwin, Porgy és Best című darabját előadhassák, és ezzel a nyilatkozattal tették ezt, idézem. Én alulírót kinyilvánítom, hogy identitásomnak elválaszthatatlan részét képezi az afroamerikai eredet és tudat. Ezért is külön öröm számomra, hogy George Gershwin, Porgy és Best című operájában felléphetek. És aláírás. A Gershwin jogörökösök, tehát az okát mondom ennek, a Gershwin jogörökösök akarata szerint a Porgy és Best kizárólag fekete színészek adhatják elő. Tavaly viszont volt egy kis tévedés. Egy olyan szerződés került Ókovács Szilveszterék asztalára, amelyből kimaradt az a híres részlet, a szerződésnek az a részlete, amely úgy szól, hogy all black cast, azaz, hogy teljes fekete társulat. Hát mindenki. Hát mondjuk a mindenki, is lett, így van. Szóresz is lett volna az Operaházban. Így van, és akkor lecsaptak a jogokra, és viszont a jogtulajdonos visszakozhatott volna, de már nem lehetett. A lényeg az, hogy a darabot meg kellett már csinálni, és ezzel a nyilatkozattal az igazgató akarta felhívni a figyelmet arra, hogy 2019-ben vállalhatatlan egy ilyen előírás, ráadásul Közép-Európában teljesíthetetlen is. És akkor itt idézném miért? Még egyszer, Magyarországon nincs bőrszín szerinti nyilvántartás, bűnügyben sincs, és nem tudom megmondani a szereposztásról, hogy ez megfelele, vagy nem felel meg a feltételnek, ezért inkább megkérdezem tőlük. Ugye a társulattól egyenként, hogy van afroamerikai identitásod. Így van. Nem mindenki írta alá, tehát nem mindenki. Nem, egy valaki nem írta alá, ő azt mondta, amíg ez nem volt gond. Az egyetlen fekete a társulatban, az én egyetlen. Nem vállalok, gyerekek. Én biztos, hogy nem vagyok fekete. Nem, a neve elhallgatását kérte, de azzal indokolt, azt, hogy szívesen részt vettem a darabban, amíg áthidalhatatlan jogi falakban nem ütközött, támogattam a munkát. Magyarságtudatom azonban nem engedi, nem is szólva az igazságba vetett hitemről, hogy származásom áruba bocsássam, hazát származás nem vált az ember, mondta az, aki nem írta alá. De nem váltásról volt szó, hanem bővítésről, nem? Ez érdekes. Nem arról volt szó, hogy aki azt mondja, nem, nem arról volt, hogy lemond a magyarságáról, hanem Zsöszvi, nem tudom, mi volt ez a magyarság. Igen, tehát egy plusz identitást magára vesz, ez miért gond? Miért ne lehetne? Hát miért lehetne? Hát, hogy mi, hogy akkor te holnap tomaízi portugál vagy? Hát igen, lélekbe. A vér, ami elmégy vértez, és akkor ki van mutatva? Ez nem egy jogi aktus volt. Ez nem egy jogi aktus volt. Nem egy jogi aktus, se nem egy genetikai álláspont. Miért ne lehetne? Nem, tehát a tudat, az identitás, azt, jó, akkor jó a kérdés. Lehet-e választani? Választani szerintem, hát lehet, de akkor el kell hagyni, le kell cserélni. De miért? Miért? Há, miért nem férhet meg egymás mellett? Igen, az afroamerikai tudaton és a magyar tudaton? Miért kiterjeszteni? Mi van egy egyes házasságnál? Hát na ez a kérdés, ezt kérdezem otthon én is. Én is. Akkor hanglis. Igen. Ugyanakkor itt a Gershwin örökösök részéről ez nem egyfajta rasszizmus? Nem rasszizmus, mert van olyan musical is Amerikában, amit csak fekete előadók, mert ők tudják elénekelni. Ez azt is jelenteni, hogy Gershwin ezen darabját Európában sehol nem tudják játszani, hiszen nem, hát Magyarországon nagyon nehéz összeszedni. Magyarországon nem, de ahol például egy komplet fekete társulat. Ahol vendégtársulat van, nehogy azt itt, hogy Londonban az Oroszlán király című darabban mindenki
Oroszlán. Angol. Egyébként, bocsánat, nem angolok. Importálják egyébként, őket, bocsánat, tényleg. Ha itt tartunk, akkor rasszistának rasszista ez a kitétel. Szerintem az. Viszont, de, viszont ugyanúgy, ahogy mondjuk nem, abba... Nem, ez nem, ez nem így kell föl... Szerintem abban az időben, amikor az 50-es években ezt megírták a Görsvin testvérek, igen, akkor olyan szegregáció volt Amerikában, hogy ezzel akartak példát mutatni, hogy gyerekek, okay, akkor mi most ennek a fantasztikus csapatnak, akik úgy énekelnek, igen, mint az nem, Isten, írjunk egy operát, hiszen két zsidó származású srácról volt szó Európából, akik azt mondták, hogy mi viszont melléjük állunk a feketéknek, és jó, de az idők változnak, és attól függetlenül ez mégis egy rasszista megnyilvánulás, és amikor, egy opera színpadon mondjuk Otellót játszanak, akkor nem feltétlenül fekete operaénekes játssza az Otellót, sőt, én hallottam Pitti Katalintól, és mondjuk... De mondjuk Pitti Katalintól énekelni a Turandotot, és nem ázsiai énekesnő énekelte. Tehát, hogy azért, mert egy karakter, azért, mert egy színpadi karakter valamilyen etnikumú emberre van megírva, azért a színpad pontosan megengedi azt a szabadságot, hogy adott esetben azt más is eljátszhassa. Abba igazad van, hogyha az idők változnak, lehet, hogy ezt a kritériumot ki kellett volna tenni, de például a Dreamgirls című műzikelbe nem tudják elénekelni fehér énekesnők azt a nagy nótát. Vagy a igen, tehát, mert nem, mert hangilag nem. De ez akkor is rasszizmus, mert lehet, hogy egyszer majd fog születni egy olyan fehérbőrű énekesnő, akinek el tudja énekelni. Így van. Tehát csupán ezért, a bőrszín alapján kötelezik megválasztani a társulatot. De itt ez egy picit olyan, mint hogyha mondjuk a Szörényi Bródi kikötné, hogy a világon bárhol az István a királyt, csak fehér kaukázusi származású emberek adhatják el. Csak azok hagyják el. Sumér. De csak azok. Hát azok hagyják el. All black cast. Figyeljetek, na most de azért várjál, azt ne felejtsétek el, hogy az egy ilyen nagy felháborodást ebben a rasszizmus meg a művészvilágban, amit kirobbantott, az a fekete-fehér filmfelvétel, ahol egy nagyon híres Dixieland band, akik fehérek voltak, feketére festették magukat, és így a szájuk fehér volt körbe. És az első ilyen nagy biztosíték, amit kivágott egy raszba, egy fajba, az például ez a film volt, hogy merészelik azóta is. Na de hát ez meg azért volt, mert hogy a 20-as években Hollywoodban nem játszhatott fekete ember filmeken, tehát ott az összes fekete szereplő az fehér volt, igen, csak feketére maszkírozva. De egy Dixieland zenekarnak, tehát hogy ne az, hogy ne vessél rajta, hogy jaj, nézd, hogy játszanak, mert ezzel az volt a cél, lehetett volna, nem indokolt, hogy nekik feketének kell lenniük, hanem de lehet, hogy pont erre reagáltak, erre a faramuci helyzetre, hogy ugye általában a Dixieland zenekarok azok feketék voltak, igen, viszont feketeként ők mondjuk a 20-as években nem szerepelhettek, igen, filmen. Igen, de önmagában ez, hogy te látod vásznom ezt a filmjelenetet, a fajot számára ez bántó lehet, és bármi, ami egy rassz számára bántó, akkor a rasszt kell figyelembe venni, hogyha én bántom ezzel mondjuk a középkorú hetero férfiakat, és a Gabi néz rám, akkor ő kikérheti magának, hogy én ezt nem mondjam róla. Térjünk vissza egy picit arra, ugye, aki nem írta alá, és azt mondja, hogy hazád származás nem vált az ember, nem. Származásom áruba nem bocsátható. Ez nincs egy picit túl lihegve? Tehát, hát ez egy... Nem túl lihegve. De hát szerintem ez nem idiotizmus. Túl lihegve. Szerintem a társulatban ennek az egyetlen férfinak vagy nőnek volt félretett pénze. Pontosan. Mert ugye nem volt rászorulva arra, nem hogy benne legyen ebbe a darabban. Jaj, de jó, jött egy ilyen pillanat, én nem vállalom. Hát vagy lehet, hogy arra gondolt, hogy most jön majd egy ilyen nagy István a király széria az Operaházban, és ő már arra szeretett volna előre szerepet kapni. Miben tudnátok megfogni a magyar identitásotokat? Hogyha azt mondom, az én véleményem az, hogy ez mindenkinek más, hogy mitől magyar az identitása, ez most nem tudom, az irodalmunk, a történelmünk, a nyelvünk, a humorunk, szóval nektek mi? Hát én sírva vigadok, tehát, hogy ez igen, persze, én nekem ott van. Az ennyi. Akkor és a humorunk, én sírok a vigadóban. Igen. Hát a humor szerintem abszolút unikum Magyarországon. Nem, az unikum abszolút humor. Emlékszem, egyszer Angliába vittem, és angol aposomnak, anyósomnak odaadtam, hogy hát ilyen kis desszert likőr. Jaj, de jó, elmentünk, hát mert nem ismertem más szót. Hát azért mondtam.
kaja után, de nem tudtam azt mondani, hogy digestív, hogy gyógynövi. Odaadtam nekik, és ők azt hitték tényleg, hogy ilyen kis desszert likőr. Egy literes volt az Unikum, elmentünk sétálni a feleségemmel, fél óra múlva hazamentünk, üres volt az Unikum, és ők négy kézláb fetrengtek a földön, hogy mi a titok? Na, ez a Hungarikum. Képesek lennétek-e beáldozni az identitásotokat egy álom meló érdekében? Az mi az álom meló? Hát például hogy érsz be? Hogy üldögélek egy show műsorba? Balusztragasztok és férfi műsorvezetőnek jelentkezem az ATV-be, vagy mi? Ha itt a bajusz elvárása. Illetve ha ez álom. De mondjuk már Szaúd-Arábiában te rendezhetnéd meg a Riyadi Fashion Week-et. De alá kell írnod azt, hogy heteroszexuális vagy, hiszen ott halálra ítélik a homoszexuálisokat. Simán aláírnám. De így? Hogy kell írni? Nyilván senkire nem lenne feltűnő. Aztán beraknám egy ilyen nagy csadorba magam, és menj. Én egyébként vezetnék ott a tévéműsort, mert csak Bajuszban. A szemem látszik, és annyi tehetnék, amennyit szeretnék. Tehát, hogy nem kell sminkel, nem reggel. Kis szemspirál, és ott mondanám a híreket. Hát isteni lenne. Steve? Igen. Mondjuk te... Szaúd-Arábiában például. Lenne a Szaúd-Arábiában. Mert mondjuk te egy kivételes tehetségű hegedűs, vagy prímás, vagy cigánzenét. Hát bármi behetne. Hát bérde. És milyen hangnemben? Ugye álmod az, hogy egyszer turnézhass a 100 tagú cigánzenekarral. De hát ez nem 99 tagú cigánzenekar és TV, hanem a 100 tagú cigánzenekar, és neked vállalnod kell ott a szerződés, hogy te cigány származású vagy, álommeló. Én nem hogy vállalnám, én az vagyok. Hát nem az, hogy vállalnám, én remélem nagyon, hogy a magyarságon azért magyarság, mert remélem, hogy a véremben van szerb, van horvát, van szlovén, van román, van zsidó, minden van, mert ez a nép, ez a tehetséges magyar nép, aki egyébként nyaklóra rágja egymás torkát, ezért ilyen hihetetlen tehetséges, hogy ilyen sok minden mix van benne. Bravo! Bravo! És szavazzanak rám az Európai Unióba! Jövő március 15-én lesz valami díj! Augusztus 19! Ott fog állni! Életed végig lesz munkád. Minden, végre! Ezt akartam! Óriási voltam! Csak jó bazsebálja az elé! Na és nekem mit kell feláldozni? Nekem semmit! Most meghívtál, vagy minek? Most már ott vagy. De olyan reklámok jönnek, ami neked szól. Tehát pelenka reklám. Ja. Beszéljünk egy picit az oltás ellenességről. Ne oltsám. Kanyarós megbetegedés milyen van a világban. Milyen váltás? Milyen? Innen az identitás. Nem. Most az oltás van. Most ezt a témát rád vették elő. Hát akkor mondj el a vízgé. Akkor mit áldoznál föl? Na most már semmit, meg sem. Na, szóval ugye egyre több kanyarós megbetegedés van a világban, és... Egy áldott állapotban lévő kismama, nekik nem szabad már ilyeneket hallgatni. De egyébként rá fogunk kanyarodni majd. Kanyaróba se vagy. Igen. Hát azt nem most kell beadni, még a kanyarósa. Na, a lényeg az, hogy Magyarországon egyelőre nem nagyon súlyos a helyzet. 2018-ban csak 13 kanyarós megbetegedés volt. Mondjuk, Anita, te rosszul nézel ki! És viszont Ukrajnában sokkal kritikusabb, tavaly több mint 30 ezer új esetet jelentettek. Mondom, az oltás ellenség a témánk, az UNICEF igazgatója. Kikanyarodunk valamit! Várjátok, mert szétültetnek mindjárt! Tudod, hogy nézett rám? Mint egy 20 éves házasság után. De tudod! Hát körülbelül úgy is éreztem magam. De miért rám nézett? Én veled vagyok! Nem, éppen szeretnék egy témára, és hogy értsétek is. Rákanyarodni! Úristen, ezt megbocsátjuk neki, nem? Így kezdődik a szülés? A lényeg az, hogy ugye rendelkezésre áll a vakcina. Tényleg, figyeljétek már! Nagyon és ugye nyilván mindannyian hallottunk már oltás ellenes szülőkről. Igen. Jó. Ez a kanyarú elleni.
Piros foltok vannak rajtad, Stevie! Ez izzadság! Ja. Azért már jön a strand szezon, egy szolid tojjál már, mert nagyon ilyen vámpír vagyok. Fújasd le magad egy kicsit! Fújasd le magad! Mi a rendőrökkel? Gáz sprével! Vagy hogy fújassam? Szevasztok a lányok, küldtek! Na, most már! Fújasd le magad! Oké, térjük vissza a témára. Magyarországon ugye vannak kötelező oltások, ezt tudjuk. Van, akik ellenállnak ennek, és ugye például úgy teszi kötelezővé, hogy az oltások nélkül a gyerekeket nem engedik óvodába, bölcsődébe, iskolába, közösségbe, és itt ugye a kérdés az, hogy van az oltás ellenes szülő, hogy gyakorlatilag kié a gyerek? Tehát ki az, aki a gyerek felett hozhat döntést? A házi orvos. Igen. Nem ő dönti el. Nem ő dönti el, a házi orvos beadja. Hát de... Az állam dönti el, hogy köteles igen. vagy a gyermekednek beadatni egy oltást, és esetleg szülőként te ellenállsz ennek. Tehát a kérdésem hogy állhatsz ellen? Hát az hát nem a te érdeked. De a közösséged megbetegíti a gyermeked, de... akkor nem feltétlenül te igen, de döntesz. A szülő azzal érvel, hogy én olvastam annyi mindent az oltásról, rengeteg összeesküvés elmélet terjenged a neten, annyi mindent olvastam az oltásról, hogy én nem teszem ki annak a minimális, ugyan, de rizikónak a gyerekemet, tehát nem oltatom be. Hát akkor nem kell közösségbe vinni a gyereket, és akkor szerintem... De hát az iskola kötelező például. Ja, tényleg. És nem lehet, hogy óvodában nem oltatom be, de iskolában már igen? Hát ez iskolába kevesebb, inkább ez az óvodás korra jellemző szerintem. De például ez ugyanolyan dolog, hogy a bárányhimlőről is ugye, hogy be kell oltatni. Én például nem oltattam be a gyereket. És hát azért, mert azt gondolom, hogy több szakembert kikérdeztem, és azt mondták nekem, és én is így gondolom, hogy egy erős immunrendszerre rendelkező gyereknek nem lesz baja attól, mint ahogy engem sem oltottak be, és voltam bárányi. De mitől féltél? Mert... Nem oké, féltem semmitől. A gyermeked immunrendszerében mitől féltél, hogyha beoltatom? Én azt gondoltam, hogy ez egy gyerekbetegség, ami mindenki túlesik rajta. Nem gondolom, hogy ezt meg kellett volna akadályoznom azzal. Egyébként van rá példa, hogy ugye ott két oltás van, amit tudom én, először van egyszer egy, aztán utána egy fél év múlva, vagy három hónap múlva, és volt, aki ugyanúgy megkapta a betegséget. Igen. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy én nem éreztem azt, hogy a Lucát be kell oltatnom ez ellen. De volt, ami ellen beoltattad, tehát volt olyan... Én minden amit ajánlottak, azt igen. Ami jó, az jó. Igen, én beoltattam. Sem, hál' Istennek, soha életében például antibiotikumot nem szedett. Ez egy másik rész, hogy én ugye hiszek a homeopátiába, ezt is lehet támadni. Az én gyerekem soha életében nem szedett antibiotikumon. Ezt itt. Ugye a gyermek nem sokára jön. Igen. Nem is én viszont mind. Tegyük fel, ugye egyszer már beszéltél arról, hogy a férjeddel esetleg majd egy nyíregyházi bunkerben fogjátok leélni az életeteket. Te nem voltál itt, ez nálunk egy ügy. Ez egy ügy. És ráadásul még az állami oktatásban sem akarod, hogy a gyereked nevelkedjen. Ekkor ki fogjátok tanítani a gyereket, férjed ugye a reál dolgokat, a humán dolgokat, nem adsz neki oltást, és egyszer csak jön az állam és kopogtat. Hogy ez így nincs rendben. Ez oké? Okay, hogy az állam beleszól? Tehát rúgják rád az ajtót, ha már ilyen hülye vagy? Nem gondolom egyébként, hogyha... Tehát amit már az előbb is említettem, hogy szerintem, hogyha nem viszed el a gyerekedet mondjuk úgy közösségbe, tehát nem vagy más, nem veszélyeztetsz mást. A bunkerben tartod a gyereket. De hogyha a bunkerben vagy, és alapvetően nem is érintkezel senkivel, hát akkor nem is kap el betegségeket, akkor minek beoltatni? De tőled, ha benned lappang, nem, de miért nem akarod beoltatni? Hát beoltatom, ha olyan, de hogyha kárban vagyunk egy bunkerben, most az a szitu, hogy bunkerben vagyunk, mert hogyha nem a bunkerben lakunk... De miért lakunk, vagytok bunkerben? Itt a világ vége. Volt régebben egy olyan téma, csak hogy értsen, mert nem értik. Szóval... Én itt ültem. Én is itt voltam. Te itt voltál. Igen. Hát akkor mondd már el te. Hogy az az álmuk a férjével, hogyha jön a... Ha jön a világ vége, Nyíregyházán egy bunkert építenek a föld alatt, és abba fognak élni. Ez a Petinek a terve, hogy de lesz akkor egy még bunker. Nem volt gyerek. Ja. Na, hát ennyi. De nagy, jó, most egy... nem olyan nagy sztori, csak hogy itt a kérdésem az, hogy ilyenkor az állam igenis vegye ki a kezedből ezt a döntést,
ha ilyen szülő vagy, ez hát most nyilván... Hát, hogyha valaki idióta, akkor vegye ki a döntést, de nem gondolnám magamra, hogy full hülye vagyok. Tehát, hogy természetes, hogy ha olyan oltásokról van szó, amiket meg kell, hogy kapjon egy gyerek, akkor ezt meg kell, hogy kapja. Honnan tudod, hogy melyikeket kell megkapni, hát körbe, és melyiket körbe nem? Kell, meg kell kérdezni mindenkit a gyerekvégén. Hát, hogy azért van egy, hogy kap, nem tudom én, x évesen, aztán 10 akárhány évesen, tehát hogy vannak kötelező oltások, amiket be kell adni a gyereknek. És vannak szabadon választott oltások. Én például volt, amikor szabadon választott, amikor ez a H1N bejött, akkor én a Luca fél éves lehetett, és én beadattam neki. Mert én féltem ettől, hogy nehogy... De van, aki meg attól fél, hogy az oltásoknak mert vannak olyan van mellékhatás. A férjem biológusként például nem adatta be magának. De most mellékhatás, tehát kimész a babakocsival a körútra, az a akkor, tehát, hogy érted, emberek a Láncidnál, az alagútnál tolják át babakocsival a gyereket. Hát ott mit szív magába? Hát ha azt kibírja, akkor minek beoltatni? Hát nem. De hogy most érted, hogy én azért nem szeretem ezt, hogy mindenről azt mondjuk, hogy ártalmas. Persze, nyilván, na de hát azért, ha van egy józan eszed, és vannak kötelező dolgok, azt miért ne adnád be a gyerekednek? Hát azt igen. Igen, de amit én most keresek, de ugye... De te beadatnád? Én beadatnék mindent. Mindent? Én mindent. Mindent? Én mindent. Tehát, ami de te abszolút bízol az orvostudományban, meg a gyógyszeriparban? Ilyen értelemben igen. Tehát ami kötelező mindenképpen, a választható nyilván megvitatnám, hogy ez most szükséges-e vagy sem. De most ugye például a HPV vírus ellen, ugye ma már... Már a fiúkat is. Már a fiúkat is, már a lányokat is, ami még 10 évvel ezelőtt nem volt divat, nyilván azt is beadatnám, igen. Pedig az szerintem egy választható dolog. Igen. Mi a helyzet például azokkal a szülők, mondjuk vegán szülők, akik azt mondják, hogy én a gyereknek nem adok húst, hiszen vegán vagyok, vagy morális okokból, vagy egészségügyi okokból, és nem ad húst. De miért? Ugyanolyan nagy bűn nem adni húst, mint húst adni? Honnan tudod, hogy a gyereked majd mit fog választani? Azért, mert az ember alapvetően mindenevő, és meg kell neki adni az esélyt, hogy mindenből adjál. De ha egy gyerek szocializálódik, hogy ő vegán, mert azt kapott már pici korától, nem lesz igénye a húsra. Nekem például az egyik legjobb barátaink vegánok, két fia van. Az iskolába, egy teljesen sima önkormányzati iskolába járnak, ott nyilván eszik húst. Átmegy a nagymamához, a nagymama rántott csirkét csinál vasárnap ebédre. Megeheti? Meg. És azt mondták, hogy majd otthon vegánosztól élnek, de azt mondják, hogy ők a nagymama már nem érti, nem akarják neki elmagyarázni, hogy ez mi, ő ezt így szokta, neki a csirke az étel, és az unokájának. Lehet, hogy neki a csirke nem is hús. Hát igen, nem vegán, bocsánatot kérek. Még nem, és még majd nem. Eldöntheti tizenakárhány éves korában, hogy vegán akar. Igen, csak nem ezt mondom, hogy legyen választási lehetősége, tehát az, hogy megszületik egy gyerek, és azt tolom neki, nyilván azt tolja mindenki, ami szerinte a legjobb. Beli a brokkolit, meg a sztéket majd? Hát választhat, persze. De valószínűleg, hogyha vegán vagy, akkor nem csinálod meg a sztéket te magad. Pontosan. Hanem... De nem, pont azért, mert hogy demokratikus vegán igen. vagy. Érted? De nem a demokratikus... De akkor hogyan jelent az oviban legyen tofu is, meg csirkecomb? Hát hogy... az enyém létra volt. De nem úgy van ezt itt ti szülők vagytok, hogy az ember, hogyha szül egy gyereket, akkor ő a saját legjobb belátása szerint próbálja meg nevelni az életre. Hát akkor te borral itatnád, mert neked az a kedvenced. Hát egyébként miért ne, de hogy igen, amikor a vizet hát pontosan, amikor a víz mérgezett volt a kútban, hát akkor mit igyon? Hát nem inni, akkor testisben meg kell halni. De nem, az ugyanúgy, mint ahogy hogyha vallásos vagy, akkor alapvetően a vallásra neveled a gyerekedet, hogyha kicsit nyitott szellemű vagy, akkor elfogadod azt, ha utána ő esetleg más világrendet, persze. vagy más világrendszert fog magának választani, de alapvetően te a saját rendszeredet adod át a gyerekednek. Igen, de te tudsz-e szülőként annyira észnél lenni, hogy neked van egy saját rendszered, legyen vegán, legyél katolikus, legyél nem tudom mi, és mégis azt mondod, hogy a gyerekednek megadod a döntés jogát. Tehát például te, hát szerintem Anita. ez egy szellemi hozzászólása. De ez nem úgy működik, hogy én kirakom a brokkolit, ez a téged, és a kis ujjával rámutogat, hanem azt gondolom, hogy én adok neki egy értékrendet, én valami szerint élek, ő bekerül az óvodába, ott kerül be először, közösség. Vagy bölcsődébe egy közösségbe, ott szocializálódok először, onnan hazahoz dolgokat, azt mi látjuk, hogy az jó vagy nem, és merre terelgetni. Gyorsan beoltatjátok. Gyorsan beoltatjuk, igen. De hát, szóval amikor már bekerül egy iskolába, és mondjuk elmennek tizenakárhány évesen egy gyors étterembe, és ő is azt mondja, hogy én úgy ennék egy hamburger, de én vegán vagyok, és kicikiztek, és akarsz a gyerekednek rosszat, akkor nem azt mondod, hogy figyelj, kisfiam,
kóstold meg. Hát és az új impulzusok a fontosak, hát hogy amikor az új impulzusok jönnek, akkor... Igen. Hát és egyébként melyre bennük. Egyrészt a szülőnek szerintem feladata is, hogy befolyásolja. Igenis, befolyásolod a gyerekedet minden szempontból, csak el kell dönteni, hogy milyen irányba akarod befolyásolni. De meg kell, de meg magad szerint a legjobb irányba, nem? Hát értelmszerűen. Igen, csak azt mondod, hogy olyan nincs, hogy nem befolyásolod, hiszen mindenféleképpen értelmszerűen a legjobbat akarod a gyerekednek. Hát igen, csak itt jön az a kérdés, hogy te a saját gyerekednek tartod a gyerekedet, vagy egy olyan élőlénynek, aki te világra hoztál, és aztán majd ő a saját életét kialakítja, amiben te próbálsz a legjobban segíteni, igen. De az az ő élete, igen, meg az ez ő a legjobb, dolga mondasz, hogy segíteni próbálsz. A szabályokat próbálsz. Föl kell állítani, én így azt van. Gondolom. És aztán felrúgni. Igen, majd később. De amellett meg kell hagyni neki a szabadságát, hogy mert hogy a gyerekek nem hülyék, csak apró kis emberkék, akik pontosan. Még... Pontosan. De tehát, ha a gyerekem ez... vegán szeretne lenni, hát legyen, bánom is én. Ha neki az a jó, akkor azt csinálja. Hát nem, mert nyilván most itt arról volt szó, amikor ő még nem dönt, hanem amit kap, azt tesz. Igen, hát igen. Te olvasol ilyen anyafórumokat most már? Nem is szeretem az anyafórumokat. Nem tudod, hogy mik a trendek most? Hogy miről vitatkoznak? Mik a viták? Ki a sztárkos mama, nem tudod? Na mi az az ugyanaz? Hülyeségekről beszélget, bocsánat, biztos nagyon érdekes, de én nem... Terhességi csík van már? Van. Sose volt. Hála jó Istenek, mert a genetika csodája vagyok. Hát ez is olyan... De nem kell arra ilyen kenőcsöt, hogy nem, ne legyen? Nem, megkérdeztem egyébként. Nyilván kenem magam azért, hogy megnyugtassam a kis lelkemet, de hát kelheted magad, ha olyan a genetikát, hogy szétpattan a bőröd. De akkor miért van ez, hogy egy terhességi csík mondjuk van, a kisbabának milyen nincs. Aranyos, és az anyának meg nem? Hát az is cuki, ha bepukizik, és van, te csinálod, az már nem az. Annak is van egy nevet rajta. Lehet, hogy valaki nevet rajta, de már nem mondják azt, hogy jó, hogy szó. Mondjuk téged tisztában rakni nem lenne annyira vidám. Hát igen, de bármikor jöhet egy olyan... Felemeled a kis lábaidat! Miért? Képzeld el, hogy behintőporozod, és akkor jön a... És hirtelen egy ilyen rizsporos paróka lesz a fejed. Eszti, van már bizonyos dolgokról elképzelése? Tehát mit tudom, meddig szoptatsz, hogy fél éves, vagy ameddig szopik, vagy... Hát tehát... én szeretném, hogyha jó sokáig tudnál, de hát azt gondolom, hogy bár állítólag, hát ilyen dolgoknak utána néztem, tehát ez nem méretfüggő, tehát hiába nő meg óriásira, attól még tudtad? Lehet, hogy nem lesz annyi elegendő tej. Ezt a fórumon szokták kritizálni. Nem, ezt tapasztalt szokták kritizálni azokat, akik még 4 éves korukban is szoptatják. Jó, hát azt azért nem tudom elképzelni, hogy ülünk egy kávéházba, és akkor odajön, és hát anya szopnék egyet, jó? Gyere, kisfiam! Kisfiam, ez már nem az én dolgom. De van ilyen szoptatós blúz, vagy nem tudom, így alá lehet bújni. Nem látják. De miért kell elbújni? Most már lehet nyilvánosan is. Hát de hogyha szégyeled a gyerekedet. Gyerek csúnyán szopik. Nincs olyan, hogy hát olyan az csúnyán szopik. Hát a te felelősséget, hogy szopik. Tanítani mi kell? Mi az, hogy a te felelősséget? Hát hogy milyen mintát adsz át? Igen, hogyha... Nem tudom, hogyha ha elviszed étterembe, akkor is ott kell szopnia, akkor hogy mégis a többi ember előtt, hogy szépen szopjon. Ez egy állandó vita, de hát vannak kendők, úgyhogy észre se veszel. De te lekendőznéd a gyerekedet? Hát... Ha egy étteremben volt olyan, igen, egy ilyen volt egy ilyen szoptatós kendőm, letakartam, és akkor... Mondjuk egy ilyen kis vendéglőben rájön a szoptatás, lehet, hogy nem takarod le, de egy Michelin csillagosnál... Egy Michelin csillagos... Na, hogy szoptatod? Hogy... Figyelj, azért több mindegy, hogy egy kis vendéglőbe eszel, vagy egy nagyon menő helyen, szerintem akkor is le kell takarni. Tehát most de miért? Miért mutogatod hát a csecsedet? De ő ugyanúgy táplálkozik, mint a pontosan, hát ő eszik. Ő eszik. De a másik rád is rád kéne a piros kockást. A alapvető probléma, hogy a férfiaknál, meg hogy a mell, az tulajdonképpen étvágy egy szexuális segítségkörz. Miben segítette a kemellen a férfiakat? Sok mindenben, étvágyítóként beszél. De nem, de hogy amikor egy szoptatós anya nem úgy néz a mellére, mint mondjuk idegen emberek rá, és azt el kell fogadni, hogy van, akit mondjuk ez zavar. Forduljon el! Vagy nem. Takarja le ő magát! Tényleg! Semmi nincsen, hogy ülsz egy étterembe, és nagyon... Mi van? Kész? Kész? Megkínálhatod-e a társadat? És várjál, vajon...
Vajon a szokad a porgyészben? Azt akartam kérdezni, nincs hogy... Nincs jó íze az agyatejnek. Viszont egy grammot szopsz, és egész nap nem vagy éhes. Ne hülyéskedj! Na jó, megvolt a témád, akarnám. Drágám, megvolt? Tehát most otthon voltál egy picit? Nagyon örültem, köszönöm, imádok szépen. Erről beszélgetni. A szoptatásról. Egy másik összeesküvés elmélettel már jövünk is vissza, nem sokára. Stevie Wonder nem is vak. Nem, egyébként tényleg nem. Én láttam. Te láttad, hogy mit? Az, hogy vakon 21-ezett. Mert erre vannak bizonyítékok, és ezeket mutatjuk be egy pár perc múlva a reklám után. Már is itt vagyunk, és egy összeesküvés elmélettel folytatjuk. Az előbb már a reklám előtt mondtam, ez az elmélet arról szól, hogy Stevie Wonder nem is vak. Ki szereti Stevie Wondert? Nagyon szerettem. Mindenki imádja. Ezeket a gagyi számait inkább Part-Time Lover, vagy I Just Called to Say I Love You, vagy a komolyabb, ilyen szólósabb. Minden szeretsz? Minden. De ez miért gagyi? Az gagyi? Hát egy kicsit. Én azon nőttem fel. Az I Just-on? Igen. Tényleg? De akkor nem hallgattad végig. Nem. Mi a vége? Nem tudom. Na, képzeljétek el, ezt állítják sokan, és több bizonyítékot találtak. Azt mondják például, hogy Stevie Wonder kiesett a szerepéből, amikor megpróbált elkapni egy zuhanó mikrofont a színpadon. Itt mindjárt látni fogjátok, zenélnek sokan együtt, és Paul McCartney elindul valahogy ott a sor előtt, és fölrúgja Stevie Wonder mikrofonálványát. Nem, igen. Szép egy... Ez egy provokálta, direkt provokálta. Az a baj, hogy ezt már százszor megcsinálta. Igen. Se hat, se nem jött, és akkor igen. Féltékeny a hangjára. Igen. Na nézzük meg a videót. Nézd meg, direkt látom én. Hát érzi. Hát érzi a suhogást. Persze, érzi a suhogást. Teljesen más. Hallotta, hát megütötte a fejét a mikrofonnal. Nem. De nézd meg, a fejével megütötte. Jó, nézzük meg. Nézd, lassítva, megüti a fejével a Paul McCartney a mikrofon. A Paul McCartney, igen. Hallja, igen, nézd, majd most átbújna alatta. Hú, ez egy vak, lehajlok, hogy lásson. Megütöm. Igen, megütötte a fejével. És most hallotta. Persze, meg hát kamu. Oké, de nyúlt érte. Tehát nyúlt érte. Ne hallotta, hát, szerintem ez beütődik a mikrofonba, igen. Van egy ilyen. Igen. Hopp, már nyúlok ki. De hogy beütődik a... Tudja, hogy a mikrofon itt elől van általában. Azt tudja hát még. Ösztönösen kapott a hang után. De hát várjál, csukd be a szemed, és most hallasz valamit. De mi? Nem. Ja, meghajoltam. Látod, ösztönösen meghajoltam. De nem, hát ugye ott hallod a kihangosító rendszeren egy puffanást, vagy a Paul McCartney feje puffan a mikrofonban. Igen. De az akkor jellegzetes mikrofon, az előttem van hát valahol. Mert azt akarod, hogy ne essen le a mikrofon. Hát lehet, hogyha egy puffanást hall, akkor rögtön már nyúl. De nem tudja, hogy az ő mikrofonja az. Hát, az hogy ne tudná, hát ki, olyan a hallás, hát amit egy vadász nincs. De megy előtt el a Paul McCartney. Hogy érzi? Hát azért szerintem sokkal kifinomultabb az ilyen... Ez nyilvánvaló. Igen, így, hogy inkább a többieket nézzük meg, hogy reagálnak. Paul McCartney hangjára? Nem, hanem a Stevie Wonder, hogy el akarja kapni a mikrofont. Senki nem, senki nem nyújt utána, csak ő. És hogy csak a... De egyébként azon gondolkoztam, mert ez a faszi nekem nem hasonlít a Stevie Wonderre, nem is lehet, hogy nem is ő volt. Lehet, hogy nem ő volt. Lehet, és ő valóban. A dubl. De én kiskoromban azon gondolkoztam, hogy milyen rendes emberek veszik körül, hogy normálisan felöltöztetik. Ezt én ugyanerre gondoltam mindig, hogy ki lehetne vele. Igen, hogy felöltöztetik valami nagyon gáz cuccba. Tessék, énekeljél. Bravo, nagyon jól érzek ki. Hogy én is, hogy milyen kedves. És rád van írva, hogy hülye vagy, üssetek meg. Nagyon szóval már ezzel gondolkod. Na látod, te is stylist vagy. Lehet. Már te támogatnád azt, hogy minden vakembernek járjon egy ingyen stylist? Igen. De nem egy ilyen. Hanem egy rendes, igen. Rendes, de igen. A Stevie Wonder kihívta a Tiger Woods-ot, aki a világ egyik legjobb golfozója, a golfversenyre, mert találkoztak egy ilyen partin fogadáson, esküszöm, és mondta a Stevie Wonder a Tiger Woods-nak, hogy ő nagyon szeret golfozni, Tiger így nézett, hogy nem igen, tudja, hogy én, hogy nagyon, de komolyan, még nincs egy pár bizonyíték, nagyon szeret golfozni. Csak ennyit hagyd mondjak már, hogy nagyon szeretek golfozni, és a Tiger azt mondta, hogy jó, akkor játszunk, oké, itt az augusztai pályán lehet, persze. Este éjfélkor találkoztak. Ja.
ráverte a Tiger Woods-ot, mert ugye ő érzésre játszott, a Tiger meg nem látott semmit. Tényleg, ilyen játszotta. Várjál, komolyan. Még van egy pár bizonyíték arra, hogy Steve Wonder mégsem vak. Itt van például egy fotó. Tudtátok, hogy... Látom! Na jó, de hát ez... Ez mi? Poén. Hát ez egy poén. Ez nem poén. De nem. Szerintem ez egy poén. Steve Wonder fotózik. Hát jó, akkor nézzük meg, mert Steve Wonder, Michael Jackson is lefotózta. Nagy... De ez nem az, hogy neki van egy ilyen gegje, hogy ő nem lát, és mindenkit lefotóz, mint egy, fotó. Na de, és nincs, nem láttatok még Stevie Wonder fotókiállítást? Hogy amit ő csinál, ezek azok. Ő szeret fotózni gyerekek azért, mert vezetni is szeret. Hát digitális, nem kell ide tenni. Persze. Persze, szerintem ez egy tök jó geg. És ugye ő azt is mondta, hogy nem fekete, nem? Nem játszhatja Porgit. Ez most gyerekek, szerintem ez vagy poén, és megint a Herbie Hancock van mellette. Te el tudod képzelni azt, hogy egy mondjuk egy süket ember, vagy siket, ahogy mondani szokták, vesz egy CD kollekciót? Hát hogyne, a Beethoven zenét szerzett. Persze. De a Beethoven később süketült bele. Hát jó, igen, még a zenéket. Igen, de akkor már meg volt a rutinja. Igen, meg a belső hallás azért az egy más dolog, igen. Hogy te belül hallasz, amit is azt leírod kottára, mint megveszel egy CD-t. Jó, de hát előtte kialakul, ez olyan, mint hogyha... A ritmust, azt hallod. Hogy hallanád? Hát úgy, hát ez maximum érzed, hogyha olyan dübörg. Olyan hát dübörög, igen. Akkor ezt nézzétek meg, kosármeccsekre is jár Stevie Wonder, ami feltűnt, hogy általában az első sorban ül. Miért? Mert hallja a dalfogását. Celeb. Lehet, hogy ott a lépegetés. Ez Halloween-kor készült, és az a Shaquille O'Neal beöltözött Stevie Wondernek. Nem? Szerintem az van, hogy ő ebből geget csinál, hogy nem lát, és mindig olyan helyzetben van, ami... Nem lehet, hogy úgy gondolja, hogy teljes életet akar élni, és neki kedve van elmenni kosármeccsre, akkor elmegy. Hát attól, hogy valaki nem lát, attól még ugyanúgy mindent csinálhat. Képzeld, de ha háttal ül, nem ilyen vicces. De bocsi, a szomorú nem az, hogy ott van a Stevie Wonder, de kosármeccsen is nem lát, hanem ott van mellette egy süket ember, aki telefonál. És az operatőr az vak, az egyik biztos. Nézd, mit mutat, valamelyik rosszat mutat. Na most azért idézném itt a korábbi barátnőjét és munkatársát, aki azt mondta Stevie Wonderről, hogy hazugságot állít, hogy kitűnjön a tömegből és odafigyeljenek rá. Minden nagy névnek van egy ravasz trükkje, Stevie a szemüveges zseni, aki nem lát semmit. Tehát, hogy ez a trükkje Stevie-nek, mondja egy régi munkatárs és barátnő. El tudjátok ti képzelni, hogy ezt megjátszotta? Szerintem az nagyon jó lenne. Hát ez egy óriási geg lenne. Nagyon nagy lenne. Lehet, hogy lát sziluetteket, de gyengén látó az egészen biztos. Én ezt nem tudom elképzelni. Hát múltkor mondtam. Nyilván a vakságának a fokozatát nem ismerjük, de hogy belefér egy ilyen nagy művésznél, aki tényleg... A legnagyobb lát, hogy szerintem bármi belefér. Belefér az, hogy ez egy geg, és egyszer csak lebuktatja magát. Láttátok a Tökéletes trükk című filmet? Igen. Ugye abba volt az, hogy a kínai nagymester, egy bűvész, egy ilyen hatalmas nagy akváriumot varázsol oda a székre, vagy a kis asztalra. És ugye a trükknek az a lényege, nem az, hogy oda varázsolja, hanem amikor megérkezik a hintóval, már az öregembert játsza, és amikor elmegy, akkor is az öregembert játsza. Mm. Tehát, hogy az egész életét persze. Erre áldozza föl, erre az egy trükkre. Mm. Lehet, hogy nem is ő énekel. Lehet, hogy nincs is hangja. Itt ugye a barátnő meg munkatársa azt állítja, hogy ez egy ravasz trükk. Ez amennyiben ravasz trükk, akkor ez mit vált ki? Tehát ez egyfajta sajnálatfaktor? Tehát mi többet érzünk Stevie Wonder iránt, ha lehet így mondani, azért, mert vak? Igen. Hát szerintem az biztos, persze. Tehát ez az egy olyan handicap, amiből, hogyha valaki világsztár lesz, az egy plusz információ, hogy ő vakként, hogy fotózik. De már hogy voltak ő... előtte. Tehát de te, mint zenefogyasztó, másképp hallgatod-e, tudom, hogy ezt nehéz most megfogni, de másképp hallgatod, tehát van egy plusz érzelem Stevie Wonder felé, mert ő ugye vak. Igen. De hát nem szerintem, abszolút. Szerintem egy... Szerintem egy... Te, szerintem nem, egy... Hát most hosszabb lenne rajtam, akkor... Fogára, minden rendben. Várj, ez a thriller. Csak nem lát. Hidd el, ugyanezt a mozdulatot meg sem napszemekben sajnálnál. De hát azért, mert az emberek általában sajnálják azokat, akiknek valamilyen fogyatékosságuk van, nem? Vagy valamilyen, és hogyha ennek ellenére sztárok, ez egy plusz faktor, ami miatt meg úgy csodálatod. Az embereknek szerintem nem csak ez egy csodálat, tehát nem csak azt, hogy csodálod, hanem arra is gondolsz, hogy fú, öcsém, vak, és mekkora sztár lehet, tehát akkor én is lehetek még valaki, érted? Hát, vak biztos. Nem ér, de soha
sokan gondolhatnak erre. Na, de a part-time lover, az, ha mondjuk ő látó lenne, akkor kevesebbet érne, hisz látta az összes billentyűt. Nem, hát nem. Nem lenne kevesebb, csak ez egy, hogyha ez egy geg, akkor ez egy zseniális geg, az biztos. Ott van például Deák Bill Gyula. Aha. Tudjuk ugye, hogy egy lába van. Hát meg a szeme is. Ugye meg a szeme is, igen, így van. Is. Na most nem ezzel a két információval mi jobban szeretjük őt? Hát, én mindig is jól, én nagyon én szeretem is, a Deák. Ez csak egy most egy szörnyű, de ez csak egy plusz, igen, hát, tehát, hogy de közben lesz, amit igen. Tud, az nem... Nem, hát nyilván, se Stevie-nél. Se Stevie-nél, csak... A Deák Bill Gyulánál azért ugye tudjuk, hogy orvosi műhiba történt. A lábánál. Igen. Tehát, hogy még jobban sajnálom is. De viszont a Deák Bill olyan energiát ad, igen, hogy nem adja föl, hogy példaértékű, hogy egy ilyen tragédia után... Ugyanez van most, szerintem ez egy nagyon aktuális sztori, a Kulka Jancsi, aki ugye a betegségéből szépen lassan épül föl, és most volt az első olyan premierünk vele, a Trojkának a Cseresznyés kertje, ahol már nem csak mozgásban volt jelen, hanem szöveget is mondott, tehát effektíve ugye a Fear szerepeként, a Komornyik szerepeként szöveget mondott, és szerintem igenis ez egy tök nagy plusz, hogy egy ilyen hátrányos helyzetből ő újra visszajön, és visszatornázza magát, akkor is, hogyha nem beszél tökéletesen. És csodálatos, amit csinál. És hogy most elkezdett festeni, és hogy ez az, hogyha valaki tehetség, tehát benne van a művészi, hogy az hogy tud kijönni, vagy még hogyha nem is képes arra, ahogy előtte ugye átadta az vagy embereknek. Nem foglalkozott vele. Hát igen, mert alapvetően szerintem ebben az a lényeg, hogy a társadalom hajlamos arra, hogy a hátrányos helyzetűeket vagy a fogyatékosokat leírja, ugye régen Tajgetoszról ledobták őket, és amikor bebizonyítják... És aki akarja egy másik faluból, vigye, fogadja örökbe. Jó, nem is ez volt a lényeg a mondókában, hanem az, hogy alapvetően a fogyatékkal élő embereket az a társadalom nagy része leírja, és hogyha ebből ők be tudják bizonyítani, hogy ők is ugyanolyan tehetségesek és ugyanolyan művészeti tevékenységre képesek, vagy még akár nagyobbra, mint az egészségesek, akkor ez szerintem egy csodálatos példa, és lehet, hogy ez az a plusz, amit ők üzennek nekünk. Én nem tudom, hogy ti mennyire ismeritek a Def Leppardot. A Def Leppard egy rock zenekar, és ugye ott ül egy dobos, aki ugye dobolt a zenekarral, majd autóbalesetben elvesztette az egyik karját. Azért dobosnál az egy elég komoly handicap. Az egy hátrány. Igen, köszönöm szépen. De csak akkor, amikor tapsoltatni kell a közönsége. És képzeljétek el, hogy ő megtanult, a zenekar nem mondott le róla, vele akarta csodálatos folytatni, és ő megtanult úgy dobolni, hogy minden más rockdobost tulajdonképpen megszégyenítően, ugye egy karral, lábbal gyakorlatilag mindent totálisan tudott pótolni. Most tök komolyan kérdezem, hogy például, ha ti elvesztenétek egy karotokat, csinálnátok-e a szakmátokat? Abszolút. Persze. Hát akkor nem ebbe fognám a koponyát Hamletként, hanem ebbe. Én meg ebbe fognám az Oscar-díjat, tudod, hát tök mindegy. Valahol meg tudod, hogy csak a pohár ugye hova kerül? Tehát, hogy nem akadályozna, tehát nem... Hát nyilván ezt feldolgozni mindenféle szinten szörnyű. Tehát akkor is, ha nem előadó művész vagy, hogyha teljesen civil foglalkozásod van, de szerintem pontosan nem adná fel az ember. Egyébként én New Yorkban voltam tavaly ősszel, és ott voltam egy jazz koncerten, és ott az énekesnő mögött ült egy fiú, aki dobos. Hát égési sérülés szenvedett egy autóbalesetben, az egyik kezén kettő ujja volt, a másikban három, és úgy dobolt a csávó, hogy én még ilyet életemben nem hallottam. Tehát, hogy az egészen elképesztő, hogy az emberi akarat mire képes. Nézd meg, mi is csöndbe maradtunk. Hát és látjátok azokat a sportolókat, meg azokat a, van ez az Amy Mullens nevezetű nő szintén Amerikában, akinek mind a két lábát levágták, és egy csodálatos modell, tehát modellként dolgozik, úgyhogy ilyen elképesztő műlábakat csináltat magának, tehát ez is egy milyen érdekes dolog, hogy ugye ezt általában mindig eltüntetik az emberek, és próbálják azt láthatatlaná tenni, ő pedig ilyen egészen elképesztő, ilyen kristályból, meg nem tudom miből faragott, meg ilyen nagyon fura és bizarr dolgokat, miközben egyébként fut is. És csodálatos az is szerintem. Te tudnál a megvakulnál emlékezetből dolgozni? Hát ez egy érdekes kérdés, mert
mert ugye... Mivel lenne asszisztenciád, meg... Hát persze, szerintem ez olyasmi lehetne, mint amikor a Beethoven, tehát amikor, mint a Beethovennek elmegy igen. a hallása, tehát amikor már volt információd a világról, a színekről, a textúrákról, például az alakokról biztos, ez tök érdekes dolog, én dolgoztam egyszer, pont ez egy visszafordított helyzet, a Vakok és Gyengénlátók Intézetével volt egy olyan nőnapi programunk, amikor vak és gyengénlátó nőket alakítottunk át, és egészen hidegrázos volt, amikor mondták, hogy szeretnének a tükör elé állni, és el kellett nekik mondani olyanoknak is, akik soha nem láttak színeket, hogy milyen a piros ruha, ami rajta van. Szóval ezt fejezett ki például? Hát én nagyon nem is tudom, hogy... mert tehát nem nagyon, is láttak színt? Nem, volt olyan, aki nem is látott színt. Formákat sem ismernek? Hát a formákat magukon, meg tapogatásban, ami nagyon-nagyon fejlett náluk, és szerintem ott a színt is, nekik valami teljesen más koncepciójuk van. Tehát de próbáltam... körülírtál szavakkal azt, igen, igen. Azt, hogy piros? Igen, próbáltam ilyen hő, meg tehát a tűzzel, meg a lánggal, meg olyan dolgokkal kapcsolatba hozni, és én azt gondolom, hogy megértették, és a legzseniálisabb pillanat az volt, amikor feladtuk rá a ruhát, és csinos volt, és a nő, aki nem látta magát, azt mondta, hogy igen, úgy érzem, hogy szép vagyok. És az fantasztikus pillanat volt. Köszönöm szépen, ezzel a történetet fejezzük be. Köszönöm, hogy itt voltatok. Ábel, Anita, Valkó Eszti, Lakatos Márk és Hajdú Steve. Köszönöm a figyelmet, Jakub Cseh Gabi plusz a következik egy best of nyilvánvalóan. Egy hét múlva találkozunk újra, viszontlátásra, jó éjszakát!